Sziasztok! Ebben az adásban vendégem Molnár Attila, a LinkUp VR elnöke. A beszélgetésből kiderül, hogy Attila élete milyen ívet írt le a hivatásos katonai kiképzésétől kezdve a szerződéses külföldi bevetéseken át egészen a VR kiképzésig. Ha tetszik a beszélgetés, oszd meg az arra érdemesekkel, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Ne felejts el körülnézni a lejátszási listában, hát ha találsz még olyan vendéget, aki érdekel. Ha pedig rám vagy kíváncsi, kövess Instagramon. Minden info a videó alatti leírásban. Köszi! Meg hát a hangos beszédhez hozzá voltál szokva. Igen. Meg ha kell, akkor tudok. És muszáj. Te beszéltél hangosan, vagy neked beszéltek hangosan? Is. Én végigment, igen. Na, de nem, tényleg, kezd el, mert hogy én ezzel a mondattal fogom indítani, így sose tudják a vendégek, hogy mikor indítok, de jó, hogy ugye te én, jössz a hadseregből. Igen, én adtam is, és kaptam is, így is lehetne mondani. Ez egy hosszú történet lenne, de igen. Van időnk. Van. Jó. Mi az, ami igazán kíváncsi vagy? Az, hogy egyáltalán hogy jut valakinek eszébe, hogy elmenjen katonának, elmenjen a hadseregbe, mert hogy ez fiatalon, sok embernek, nekem is eszembe jutott, ez mindenki szeretett pisztolyokkal játszani, kommandózni, minden ilyesmi, de az, hogy aztán valaki ezt tényleg komolyan is vegye, és megcsinálja a felkészülést, és átmenjen az alkalmasságikon, és tényleg ott legyen a nem köteléknek hívják ezt a rendőrség. Egységet? Igen. Hát attól függ, hogy ugye milyen egységben szolgálsz. Tehát valaki felszereljen. Igen. Akkor az azért már egy tényleg felnőtt döntés kell, hogy legyen, és az meghatározza az ember életét. Ez igaz. De ez általában nem így van. Ha nem. Nyilván a mostanit nem tudom. Ugye most már eltelt több mint 15 év, mikor én bevonultam, és a legnagyobb része, amit tudni kell erről, az az, hogy évekkel később tudatosult, hogy én amúgy készültem oda, mert katonai középiskolában mentem volna Győrbe. Viszont ugye nagyon... hát vad gyerek voltam, mondjuk így, falun fölnőttünk, rossz motoroztam, minden három hónapban sportot cseréltünk, kalandoztunk, rengeteget voltunk, ugye még a régi vágású gyerekek voltunk, mondjuk így, és ugye fater megmondta, hogy fiam, te katonai középiskolában biztos, hogy nem. Tehát, hogy nem tudtak volna megzabolázni, vagy nem bírtam volna azt a fegyelmet, amit apám is, és majd ez lesz egy poén egy történetben, ugye, amit áttélt, vagy tudja, hogy hogy ez micsoda. Elmentem egy középiskolába, igazából felsőoktatásra készültem, és ami a lényeg ennek az egésznek, hogy a felsőoktatásba bár felvettek, de nem tudtam eljutni, ha akarod, majd kitérünk rá, és hogy akkor katonai sztorinál maradjunk. Eredetileg tűzoltósághoz mentem volna, de nagyon-nagyon sok időt kellett várni. Hát én meg ugye csináljunk valamit, hát nem tudtam, hogy mihez kezdjek, ugye, hogy nem jött össze a főiskola, útkeresés, és Győrbe sétáltam, cigiztem, zenét hallgattam, és egyszer csak egy sarkon elfordultam, és elestem egy táblában. És ezt így írd és mond egy honvédségi toborzó plakátot, és soha nem felejtem el, az a szöveg volt rajta, hogy látogass el, vagy hogy ismer meg új világokat, találkozz különleges emberekkel, akkor egy nagyon nagy propagandája volt, és ott volt a győri toborzóiroda, befordultam, bementem, néztek rá, mondom, bevonulnék. Hát jó, üljön le. Nem hazudok, 10 perc. Kettőt választhattam, Szolnok vagy Tata. Mi van a Szolnok? Hát Magyarország másik vége, ugye Győrtől. Mi van a Szolnok? Ejtőernyősök. Én gépből nem akarok kiugrálni annak. Hát, mi van Tata? Hát a lövészek. Klasszik a filmekből, ugye az gyermeki elme, mondjuk így. Tehát éppen, hogy voltam 18 évnél picivel idősebb. Hát akkor Tata. Aláír, ezt úgy, de egy hónap múlva alapkiképzésen voltam. Szentendre. És ez így jött, és hogy ide a vége a sztorinak az, hogy az alapkiképzés után volt az, amikor azt mondtam, hogy ez az. Tehát ott vagyok, ahol lenni akarok, ahol szívesen vagyok, és lennem kell. De ezt hogy fogadták otthon? Tehát, hogy így, hello, gyors 10 perc alatt így. Hát, hát ez így, ennyi volt, hazamentem, jelentkeztem. Azt így, áll anyám, és ugye igazából ennyi volt, hogy jó. Jó, tehát, hogy erre nem tudtunk mit mondani. Jó,
jó, hát majd lesz valami. Azt megjött ugye az orvosi alkalmassági, a pszichológiaira, a behívott, tényleg, jó, püf, és akkor eltűntem. És akkor át is költöztem Tatára igazából. Azt, de várjál, mert hogy mondtad, hogy apukád meg ezt amúgy nem támogatta volna, amikor még csak úgy följött. Hát annak... De miért? Mert hogy ő volt katona? Ő szolgált, és hogy akkor rávilágítsak a poénra a történetben, hogy már 2 éves katona voltam, amikor otthon voltunk, az a tipikus családi sütögetés a kertben, beszélgettünk, régi fényképek, nézem apámról egy régi ügyet, még a Soros, amikor Soros katona volt, nézem, de ismerős az épület, fater, hát ez hol van? Tatán. Micsoda? És ennyi évvel később derült ki, hogy fater, ugyanabban az alakulatnál Tatán szolgált, ugyanabban az épületben, annyi különbség, hogy egy emelettel lejjebb. Tehát így, tudom, de, és jó, öregem nem egy ilyen nagy ilyen történetmesélő, és így évekkel később derült ki. Figyelj, elképesztő az, hogy így bemenjen valaki egy toborzó irodába szerintem, és aztán elmenjen a seregbe, de hogy arra lenni kíváncsi, hogy mire számítottál, és ahhoz képest mit kaptál, vagy mi fogadott téged. Kezdjük akkor tényleg az alapkiképzés, ne azt, hogy később merre mentél, hanem hogy rögtön az elején. Van ennek egy ilyen idealizált világa is, ez az egyik oldal szerintem, tehát hogy ez egy ilyen hú, de szuper dolog, meg kafa, meg stb., de a mögötte lévő kvázi szenvedés, tehát mondjuk a fizikai alkalmasságét, meg a rengeteg gyakorlatot, azt azért jó lenne, hogyha mi is megismernék, erre vagyok kíváncsi. Azért hozzáteszem a történethez, ugye ez nagyon fontos, hogy mi internetrádióztunk, tehát én a kommunikáció és médiatudományra szerettem volna menni, tehát eredetileg ugye hasonló, mint most a te szakmád lett volna anno az idealizált álmom, amit szerettünk volna csinálni, és megmondom őszintén, hogy semmit nem vártam a hadseregtől. Tehát én lehet, minden ember szerintem más, nem is voltam tisztában, és ezt is bevallom teljesen az, hogy mi fog rám várni. Járt persze az ember airsoftozni, vagy paintballozni, nézett háborús filmeket, de én nem voltam az a típus, aki ugye ezeket a hollywoodi idealizálásokat akkor azt mondja, hogy ezt rávetítsen bármire. Én azt tudtam, hogy a családomban mindenki szolgált előttem. Tehát vagy rendőrség, vagy katonaság, vagy tűzoltóság. És valahogy úgy, amikor ugye így ez az élet nem úgy hozta, azt mondtam, hogy megnézem, hogy én hogy fogok érvényesülni. Tehát inkább magam fele volt az egész igazából egy útkeresésnek indult ez az egész. De közben gondolom azért te jó fizikummal mentél oda. Mondtad, hogy váltogattad a sportokat. Igen. Azt leszámítva, hogy most elejtetted az előbb, hogy dohányzás közben estél el a táblával. Igen. A dohányzáson kívül, hál' Isten, mindig sportoltam valamit. Tehát akkor sárkányhajótól elkezdve görkorcsolja, karate, tehát küzdősportok. Tehát éppen amihez kedvem volt, ami eszembe jutott. Fizikummal nem volt baj, pszichológiai részen nem volt baj, nekem a parancskövetés volt a legjobb. Hát ugye az, hogy dirigálnak. Tehát én nagyon szabad szelleminek tartottam magam, most is azért, viszont sikerült elérni a kiképzéseknek, és majd a későbbiekben, amikor már alakulathoz kerültem a Tatára, azt, amit kell. Tehát, hogy jól hajtsak végre parancsot, kérdés, és ha néha gondolkodás nélkül, hogy ez így elég csúnyán hangzik, tudom, de hogy tegyük, amit kell, aki fölöttünk van, ő tudja, hogy mit miért, hogyha mi nem is kapjuk meg ezeket az infókat. Na, és akkor ugye mentél a lövészekhez. Igen. Én semmit nem tudok a hadseregről, úgyhogy tudok teljesen őszintén kérdezni, hogy ott akkor te milyen, nem tudom, nem állomány mondtam az előbb is, tehát hogy milyen beosztásba? Milyen beosztásba kerültél, és mi volt a te kiképzésednek a neve, vagy a végeredménye, vagy hogy, mert hogy vannak, gondolom, mit tudom, van, aki mesterlövész, van, aki nem tudom, gépkarabélyos, vagy mit tudom én. Pont, ez ennyi. Amiről ugye beszéltek, van, amiről nem olyat szabad. Olyat mondja, amiről lehet. Nagyon egyszerű, amikor tehát egy alakulathoz kikerül egy az alapkiképzés után, hát ugye kopasz vagy friss katona, ott még bőven leszerehetsz, azért hozzáteszem, hogy nagyon hálás vagyok Tatának. Nagyon jó kiképzőket kaptam Tatán is. Nagyon sok olyan öreggel kerültem össze, és ezt muszáj elmondom, hogy majd ugye későbbiekben akár ugye ennek legyen jelentősége, akik akkoriban ugye iraki, afganisztáni veteránok voltak. Hát tisztelet, és kőkeményen csinálni, amit kell. Tehát ennyi volt az alapja. Ha jól csináltad, és nem volt túl nagy
szád, akkor befogadtak, de nyilván azért hozzáteszem azért, ez nagyon sok katonának, és akkor ez az én tapasztalatom is, meg kell őket törni. Tehát, hogy amiről beszéltünk, hogy ugye mit vársz el, mit idealizálsz, hogy alkalmasak-e erre a pályára, alkalmasak-e a pszichológiai nyomásnak a kibírására. Tehát alapból mindenki lövész, tehát attól függ, milyen ugye az adott alakulaton belül, milyen zászlajhoz kerülsz, lövész, tüzér, harckocsizó, tatán van minden. És akkor ami a lényeg, én a lövészekhez kerültem, és mindenki lövészként kezdi, géppuska irányzóként, és idővel lehet úgymond mondjuk így, hogy specializálódni, bár ugye ez is emberfüggő, meg alakulatfüggő, hogy ezek hogyan működnek. Mire van szükség, illetve ki miben tehetséges. Így, milyen felszerelés van ott, éppen milyen kiképzések mennek, hol tart az állomány. Ugye nagyon sok felszerelő, leszerelő van, ugye nagyon sok kiképzést újra és újra ismételni kell évről évre, ez változó. Meg kinek nyilván mihez van tehetsége. Tehát én például, tehát ha már itt felhoztad a mesterlövészt, voltunk képzésen, én nem vagyok jó. Tehát a vehemencia az meglátszódik nálam is, türelmetlen vagyok, én nem voltam jó. Viszont jó voltam például a mesterlövésznek, hogy a spotterének segíteni, célt megjelölni, reagálni, stb. Stb. Tehát ja, mert azok, ők amúgy kettesével mennek általában, ugye? Mindenhol más, tehát azért nem akarok ebbe belemenni, mert ugye értem. Mindenhol más, mindenki másra esküszik, mindenki más metodikákat követ, nyilván a Magyar Honvédségnek is van egy alapvető metodikája, de ez alakulatonként, parancsnokként is eltérhet, vagy nyilván ki milyen missziós tapasztalatra tesz szert, és változhatnak a dolgok. Úgyhogy erről nem tudok nyilatkozni, mert szerintem ez mindig formálódik, és kövezzem meg bárki érte, én nekem ez a véleményem erről, hogy ez más és más. Mennyi időt töltöttél el a hadseregben? A Magyar Honvédségnél 5 évet. Az, hogy most ezt külön mondtad, hogy a Magyar Honvédségnél az igen. Azt jelenti, hogy akkor máshol is. Máshol is voltam. És arról, hol voltál, arról lehet beszélni? Lehet. Lehet. Én átmentem a magánszektorban. Nagyon sok, és akkor osszódjunk el egy pár ilyen tévhitet. Én nem voltam zsoldos. Tehát ezeknek is, a magánszektornak is különböző szintjei vannak, ki milyen feladatokra szerződik, vannak sötétebbek, kevésbé szürkék, stb. Tehát én megmaradtam abba, hogy mondjuk úgy, hogy én arra esküdtünk mindig, hogy mi támadó műveletben nem akarunk részt venni. Nyilván tapasztalathiány is volt ebbe, illetve nekünk ilyen volt a társaimmal a mentalitásom. Ez erkölcs, etikai megfontolások? Vagy? Ez egy nagyon-nagyon összetett kérdés. Nagyon sok mindenem mentem keresztül a 10 év alatt, és szerintem erről nagyon érdekes, nagyon kevesen beszélnek. Tehát, hogy volt időszak, amikor nagyon vallásos lettem. Volt, amikor szívvel gyűlöltem, tehát az ellenfelet. És ahogy idősödött az ember, és jöttek a tapasztalatok, úgy értette meg, én azt mondom, így a végére, hogy hol is helyezkedünk el, mi a dolgunk, hogy tiszteljük akár az ellenfelet, neki mi a motivációja, miért teszi azt, amit tesz, és ugye kérdéses mindig, hogy érdemes-e őt elítélni emiatt, vagy nem. Ez megint egy különálló, akár egy külön beszélgetés téma is. Jaj, nem mondj már ilyeneket, mert most itt kicsit félek, hogy majd azt mondják a nézők, hogy fú, erre is rá kellett volna kérdezni, de nem, de hogy azzal kevesebbet kellett volna időt tölteni, meg blablabla, bla, bla, miközben tudom, hogy miattam egy kicsit később kezdtünk, úgyhogy nem. Most itt ugye az egy órára próbálunk szorítkozni, de hogy azt muszáj eláruljam, hogy mielőtt elindítottam a kamerát, ugye belekóstoltál a kávéba, és így mondtad, hogy finom kávé, hát az araboknál is itt talál milyen finomakat. Arról mesélsz, vagy mesélhetsz, hogy te például mit kerestél? Mert gondolom, hogy mint egyenruhás voltál ott. Nem. Ott már nem. Ott már nem. Ami maradhat publikus, tehát Tata egy olyan alakulat volt, ami ugye mindig misszióztat. Nagy alakulatnak minősül. És akkor ennyi így a lényeg. Sok évig Afganisztánra készültünk mi a társaimmal. Ez nagyon-nagyon alap volt, hogy amíg 2 éves katona el nem múltál, addig misszióban nem mész. És ezzel a mai napig én teljesen egyetértek. Ezzel egyetértek. Sőt, én még lehet, hogy tolnám is ezt az időt sajnos. És mivel ugye iraki-afgáni veteránok voltak, akik a körlettársaim voltak, századtársaim, akik odakaroltak, akik tanítottak nagyon sokat, tehát nagyon-nagyon kemény emberek voltak, így is tudnám mondani őket, de mindennek megvolt az oka. Tehát főleg évekkel később, akár bármilyen vita, vagy egy úgymond egy lecseszés, és akkor szemszót használok rá, hogy mi miért van.
Afganisztánra készültünk, viszont rengeteg történés miatt, és akkor ez az, amiről nem beszélhetek, hogy mi miért történt, nem tudtunk elmenni Afganisztánba, ugye úgymond az alakulatunk akkor nem ment. A honvédség ugye egy kicsit, ennyit mondhatok, hogy ilyen szerződéses rendszerben működik, ugye én nekem 5 éves szerződésem volt, és tudtam azt, hogy az 5 éves szerződésem végére ugye nem lesz Afganisztán. Helyette elmentünk Koszovóba békefenntartóskodni. Visszajöttünk, nyilván a hadseregben is azért vannak történetek, amik negatívak sajnos, amik történtek, ha kitérünk rá, kitérünk, és én nagyon szerettem volna menni, tehát hogy az a rengeteg tudás vagy tapasztalat, ugye az emberben ugye felgyűlemlik, és hogy mondjam, tehát a megmérettetés, tehát amíg nem esel át tűzkerestségen, én az a típus vagyok, akiben ez benne van, tehát ha én csinálok valamit, azért csinálom, hogy ennek értelme, célja és tárgya legyen, hogy így mondjam, és amikor az 5. éves szerződésem lejárt, akkor volt egy zászlósom, egy főtörzsem mellette még pluszba, akivel beszéltük, hogy maradjunk-e. De ez nem csak az én történetem, tehát több srác volt hasonló szituba. Maradjunk-e, vagy ne maradjunk. De ugye nyilván már akkor olyan feladatokat csináltam, ami mondjuk őrmesteri beosztást kívánt volna meg, vagy szerettem volna, tudtunk együtt dolgozni amerikaiakkal, olyan kiképzéseken voltunk, hogy egy kicsit kiszakadni ugye az egyenes gondolkodás irányából, új módszereket, taktikákat kipróbálni, stb. Illetve elmenni Afganisztánba. Ez szakmailag fejlődni, még jobban. Ez a tökéletes szó. Tehát így van, szakmailag szerettem volna, vágytam rá, bár nem volt meg a teljes tudásom hozzá, ezt is el kell ismerni, de vágytam rá, hogy ez ugorjon, és Afganisztánra nagyon. Nyilván a pénz is azért egy motiváló tényező, és ezt nem szabad letagadni, meg a megmérettetés, és mondták, hogy nem lesz őrmesteri beosztás, hát nagy a szám. Meg is értettem, tehát ez így volt korrekt, viszont leszerelésünk előtt egy hónappal egy telefonszám vár minket mondjuk így, hogy az asztalon, föl kellett hívnunk, köszi, tudtunk rólatok, ti vagytok, ennyien, oké, jöttök, leszerelésem után egy hónappal már Afganisztánban voltam. Wow. Igen, ez a magánszektor belépő része volt, védelmi feladatok, és akkor ennek ez a világos része, hogy... De figyelj, a megmérettetés alatt mire gondolsz, éles akciót? Is, illetve maga a missziós környezet. Tehát eleve ott lenni. Ott lenni. Igen, tehát hogy mondjam... Ez tök érdekes, hogy leginkább katonának akkor éreztem magam, mondjuk, és akkor ez megint lehet, hogy csak az én meglátásom, akkor éreztem magam, amikor külszolgálatban voltam. Az mit jelent? Mi az, hogy külszolgálat? Külszolgálatban voltam. Hál' Isten sikerült megadatni nekem, hogy a 10 évből 4,5 évet én külszolgálatban tudtam eltölteni. A magánszektor az ugye csak, nevezzük így külszolgálatnak, ott is lazább feladatok, lazább munkaadók, voltak rázósabb szituk, tehát ez mindig változik. Nyilván azért megmondom, tehát nem én vagyok az, aki a legdurvább tapasztalattal rendelkezik a világon, van olyan kontraktor társam, aki sokkal-sokkal húzósabb helyzet, más döntéseket hozott, más akcióba ment bele, viszont akkor éreztem azt, hogy tehát itt vagyunk, szakmailag így kell csinálni, és hogyha éppen ugye jött egy támadás, vagy bármi szituáció, amire reagálni kellett, akkor ugye mindig meg tudta mutatni az ember, hogy mit tud. Tehát nagyjából itt tudnám elvezetni ezt a dolgot. Volt olyan, hogy veszélyben érezted az életedet? Egyetlen. Hát egyszer-kétszer. De volt egy ami húzós volt. A tengeren, igen. Ráadásul vízen. Vízen, igen, és ráadásul ez egy tök érdekes dolog. Nem lehet hova menni. Hát igen, ugye, hogy mondjam, tehát ez nagyon érdekes volt, hogy lövészként elmentünk tengerre, tehát a magánszektorban is különböző utak vannak, nagyon sok szerencse kell, én ezt elárulom. Afgánban például szerettünk volna kint maradni. De nem annál a cégnél, aminél vagyunk, hanem egy másikhoz, más feladatba, járőrözni, másfajta feladatokra. Fizikailag oda alkalmasabbak voltunk, ugye én nem vagyok nagy darab, nem vagyok ez a kigyúrtat, itt is katona és katona között nagyon nagy különbség van. Ki mire alkalmas, ki milyen feladatra, jó, hogyan csináljam. Nem csak a fizikum számít nyilván, de nem sikerült. Nem a mi hibánk miatt, nyilván ez is egy zárt rendszer, általában valakik kiesnek, akkor szól a barátjának. És akkor így a végén egy kollégám volt az, aki megtalálta ezeket a hajós munkákat, és jó volt. Tehát egy nagyon új dolog volt körbejárni a tengert,
lövészként, de mégis közben lövész feladatot csinálni egy hajón, ami mondjuk úgy, hogy ő a várad, a bástyád, amit meg kell védened. Így van. És azt mondom, hogy ott egyetlen egyszer volt egy olyan szitu, amikor tudták, hogy mi volt a szállítmányunk, és nagyon-nagyon-nagyon sokan körbevettek, mi csak hárman voltunk a hajón, ott ugye kis alakult tűzharc. Hárman. Igen. Jó, nem, jó, akkor így mondom, hogy hárman voltunk, plusz nyilván a legénység. Hát jó, nem, így értettem. Jó, ez tehát, a világ három is, képesített igen. ember így magyarul. Így van. Ugye ez a világ is nagyon érdekes, tehát, hogy ebbe is sokan egyetértenének, sokat nem. Nyilván lehet, hogy én se láttam mindent, azért ez is fontos. Van egy hajó, biztosítva van, azért van rajta szekus, hajó biztonsági tiszt, igen. ez a kontraktori megnevezése, mert ha megtámadják a hajót, és bármi kár keletkezik, ők megpróbálták Bilányos. Megvédeni, biztosítási van. Ha nincs, akkor az ugye már probléma lehet. Igen. És vannak nagyon értékes szállítmányok. Tehát, hogy azért a tengeren brutális, micsoda ökoszisztéma zajlik. Tehát én akkor nem is tudtam semmit, még a tengerről sem nem érdekelt szárazföldi katonaként. Nagyon érdekes volt az a világot látni, és én nagyon-nagyon szerettem meg a társaimmal együtt, szerintem így is mondhatom, akikkel tudtunk együtt dolgozni mindig. Jó volt. 2-3 hónap kin, 1 hónap itthon, vagy 2 hónap itthon, de akkor ugye addig így van. Már elébe mész, hogy te, ugye, szerintem azt jegyezzük meg, hogy ugye mi találkoztunk már kétszer is rendezvényen, igen. Az e-sport fesztiválokon, igen. és hogy akkor ismerkedtem meg a te vehemenciáddal, a határozottságoddal, aztán így meghallottam nyilván félfüllel, hogy jó, neked van ilyen múltad is, és majd nyilván fogunk gamingről is beszélgetni, uh-huh. de hogy akkor gondoltam rá, hogy muszáj lesz, hogy megkérdezzelek ilyenekről, és már mész előre, mert jól kommunikálsz. Ezt akartam kérdezni, hogy azért, amikor az ember így elmegy bevetésre, akkor itt kell hagyni mindent, mindenkit. Azt a család, a párod, bárki, az hogy viseli? Volt akkor nekem egy párom, amikor ezeket a melókat csináltam, hát rosszul. Ráadásul hozzáteszem, amikor a hajós küldetésekben voltunk, ott nincs internet. Semmi nincs. Tehát, hogy ő maximum annyit tudott megnézni szegényem, hogy így a hajónak a koordinátáit, amit éppen mondjuk 72 órán belül frissítettek, hogy így nagyjából merre jár. Tehát akkor konkrétan annyit tudott, hogy indultok, mit tudom én, hétfő reggel 8-kor, és remélhetőleg szerda este 9-kor tudsz majd csörögni, vagy valami ilyesmi. Még az sem. Ő annyit tudott, hogy hol szállok fel. Azt a mindenit. Ugye nagyon sokszor én nem kaptam meg a hajó útvonalát, hány kikötőbe megyünk. Nyilván itt is ugye rengeteg másféle feladatot is tudtunk csinálni, nem csak hajókíséréseket, tehát voltak jók. Felszálltunk, majd jövök. Hát ebből a bizonytalanságban nagyon nehéz. Azért most már nagyon sok dolgot feldolgoztam amúgy, tehát évekkel ezelőtt nem tudtam volna így beszélgetni ezekről. Az egyik oka a család volt, amiért én ezt abba hagytam. Uh-huh. És nagyon, ez egy tök érdekes dolog, és lehet, hogy ez egy, mondjuk ugye ez az én hülyeségem, hogy én a mai napig is valamiért én így hivatkozok magamra. Tehát nekem nem azért, mert ezt a világot szerettem, hanem én a mai napig szeretem. Én ha tehetném, vissza is mennék. Nyilván ennek fizikai sérülések is vannak a hátterében, lelki dolgok is vannak, meg ugye nyilván a család iránya volt az, ami miatt annó, amikor én ezt abba hagytam, de hogy visszatérjek ide, a család ezt nagyon nehezen bírja. Közben szerintem nekünk, meg akik ilyen környezetben dolgoznak, de itt mondhatnám a tűzoltót, a rendőrt, a készellétist, a terrorelhárítót, hogy... Bárkiknek az élete a munkája során kockán van. Igen, meg aki, hát ezt azért hivatás, tehát ezért tudjuk nagyon jó, hogy ezek mindig hivatásra, tehát igazán sokáig azok maradnak benne, akik bele tudnak kapaszkodni valamilyen módon, valamilyen hitbe. Tehát van, aki nagyon agresszívan hisz az ő tetteiben, hogy ez azért van, van, aki ugye úgy, mint mi, hogy mi azért vagyunk ott, hogy védjünk, ez embere válogatja, ez így van rendjén. Szeret, tehát ebbe beleragad az ember, és egy nagyon érdekes életvitel párosul ugye ehhez. Tehát ezt hogy is mondjam, tehát képzeld el azt a, hú, és akkor belementünk egy ilyen lelki dologba, azt a részét, hogy kint vagy. Ugye én úgymond azért fiatalon tettem szert ezekre a tapasztalatokra, tehát ugye, ha úgy vesszük, nem voltam 25 éves, mikor már külföldi cégnél voltam, egy év múlva már csoport parancsnok voltam, hajót irányítottam, tehát átvehettem a kapitánytól a parancsnokságot. Tehát 26 évesen, és ugye tapasztalat folyamatosan jön és épül, azért ez egy pörgős élet. Nehéz élet is, tehát azért mindig vannak, és akkor nem használok csúnya szót, nagyon rossz
környezetek, körülmények, amiben ugye benne vagy, de amikor kijut ebből az ember, akkor mindig úgy tekint rá, hogy ennyivel több vagyok. Na, ez is megvan. Jó, akkor jöhet a következő. A következő. Van egy, szerintem egy adrenalin függőség azért benne, hogy ugye várja az ember akár ezt a feszültséget. Tehát valahol ezt azért tolerálja, szereti az ember, illetve nagyon fontos, hogy alkalmas vagy rá. És ez nagyon érdekes, aki megmarad szerintem ezeken a pályákon, és sokáig, az rájön arra, hogy én erre alkalmas vagyok. Mert ugye mellette meg látod azt a sok embert, aki kihullik, aki, aki összetörik, aki mentálisan összeomlik, és a többi, és a többi, és így azt mondod, hogy ez megy. És ezért vagy jó abban, amit csinálsz, még ha nem is te vagy a legprofibb lövő a világon, vagy a legjobb katona, de tudod csinálni. És azért vagy ott, hogy megted, amit meg kell, ami éppen a feladat. Uh-huh. Figyelj, hogy ilyen fiatalon kikerültél. Azt sem tudom, hogy most hány éves vagy. 32. Lehet... Ja. Az igen. Basszus. Nagyon durva. Szóval arról mondj nekem valamit, hogy ugye megvolt az 5 éves szolgálatod Magyarországon, és hogy az az alap, amit itt kaptál, az külföldön hogy állta meg a helyet? Megmondom, miért kérdezem, mert például az pontosan lehet tudni, és szerintem tök büszkének lehet arra lenni, hogy például a magyar pilóták, akik mondjuk még malév képzésbe vettek részt, meg ilyesmi, egyszerűen a világon párjuk alig van, mert hogy annyira magas szintű volt, hiába ilyen kis országból vagyunk, annyira magas szintű volt a pilóta képzés. Te hogy érzékeled a te itthoni katonai kiképzésed, az milyen volt nemzetközi viszonylatban? Azért tegyük hozzá, hogy én akkor voltam katona, amikor még ugye, hogy mondjam, tehát nem olyan, mint a mostani. Tehát a mostani honvédséget én tudom, hogy nem tudnám hasonlítani ahhoz. Uh-huh. A nyitottság, a felszerelések, a fegyverzetek, ugye ezt most látjuk, hogy ugye ez nagyon megy itthon is, és szerintem már amúgy is szükség volt rá. Elsőnek kezdjük ott, hogy én azt mondom, hogy a magyar ember, tehát nekünk az élet mentalitásunk, kétféle magyar embert tudok én megkülönböztetni, és akkor ez tényleg saját tapasztalat, és akkor akinek nem inge, az nem veszi magára. Fej? Igen. Meg a nagyon normális. Uh-huh. Tehát nekem ez volt mindig is a magyarokkal tapasztalatom, vagy a nagyon nagy mennylényűek, nagyon nagy hangúak, de amikor lőnek, akkor bizony lapítás van, uh-huh. vagy azok, akik tényleg csendesebbek, megcsinálják, és mennek előre. A magyar ember nagyon kreatív. Tehát a rengeteg nemzettel, tehát tényleg körbejártam, tehát az afrikai részektől, ugye Omán, Afganisztán, én nekem is sikerült, hollandok, szlovákok, németek, tehát tényleg rengeteget felsoroltunk. A magyar ember az egyik legkreatívabb a világon. Tehát én ebben biztos vagyok. Az ukránokkal szimpatizáltam, és most nem a politikai helyzet, velük, tehát ő nagyon lazák, cigivel a szájba fogja, elővi a figyelmeztetőt, megy, mindjárt lesz valami, és csinálja, és nem aggódik rajta. A nehéz helyzeteket nincs cigi, akkor nincs cigi, akkor most nem cigizünk. Tehát, és nem kell ki magából az ember. Uh-huh. Hogy mondjam, tehát, hogy ő embere válogatja. De a hazai kiképzés, és akkor kérdésedre válaszolva, nagyon-nagyon jó alapot ad. De az én véleményem az, hogy ez nem az akkori kiképzéseimnek köszönhető, hanem azoknak az embereknek, akik mondjuk úgy, hogy felneveltek uh-huh. a szárnyuk alatt, és ők átadtak minden tudást. Akik ugye ezt említetted is, hogy veteránok így keze van. Alatt voltál. Így van. Akkor igazából az ő tapasztalatuk, szakmai tapasztalatuk, világlátásuk, gondolom, helyzetelemzésük, minden akció, amiben benne voltak, azt így lefordították, nektek. Letükrözték, így van. És átadták így van. Tudásként. Így van. Tehát, hogy ugye ez megint az volt, hogy nyilván tehát barátság, bajtársiasság, tehát ezek megvannak. Barátság már nem biztos. Nyilván az ember, hogyha azokkal van ugye egy helyen, meg ővelük él, azért valamilyen módon vágyik erre, ezért szeretne megfelelni. Illetve, hogy nyilván, hogyha a rengeteg hülyeség, és rengeteget elkövettem én is sajnos, emiatt ugye valaki retorziót kap, uh-huh. az utána azért, amikor mondjuk egy-két tarkonverés után elgondolkodik az ember, hogy jó, ezt nagyon elrontottam. Tehát, hogy minden tettednek következménye van. És nem, tehát én nem szeretem ezt a jelenlegi világban, ezt a nagyon sok buksisimit, ezt nem tudom máshogy mondani. Ezt én sem. Ebben egyet tudunk érteni. Hál' Isten, mert nagyon sok olyan, tehát legalábbis egy-két élethelyzetben vagy munkahelyen nem hibázhatsz többször.
Tehát így persze néha vannak, mindig becsúszik, de hogy azért kritikus hibákat nem védhetsz. És én azt mondom, hogy a kiképzéseim és a legtöbb ilyen dolog, vagy ahova én el tudtam jutni, az azért volt, mert azok a bajtársak, azok nagyon jók voltak. A kiképzések se voltak rosszak. Csak nagyon sok mindenre akkoriban még a magyar hadsereg nem volt nyitott, és nem azért, mert rosszak voltak a parancsok, és ez nagyon fontos, nem ilyen világ volt. Nem volt meg a kellő felszerelés, vagy nem volt meg a kellő bebizonyított, megalapodott tudás, vagy ugye alapból a felszereléseink nem voltak alkalmasak olyan manőverek, taktikák végrehajtására. Ez az, hál' Isten, most már én szerintem változott. Na de figyelj, és pont ez a vicces, hogy mondod, hogy szerinted nagyon kreatív a magyar, mert pont erre gondoltam, hogy ha mondjuk még az eszközállomány nem is volt akkor annyira friss, amivel ti tanultatok és dolgoztatok, akkor is ott van a magyar gúgyi, hogy lehet valahogy megoldani mégis bizonyos szituációkat ilyen eszközökkel, és akkor itt meg filmes példát szeretnék hozni, hogy hadd beszéljek haza is, hogy azért annyira jók a magyar filmesek, mert hogy például, ahol én is tanultam a színműn, egyszerűen ezer éves technikákkal dolgoztunk, és el voltunk kényszerítve arra, ez a szarból kártyavár, és ha két gombostűvel, meg egy gémkapocsal meg tudod csinálni azt a látványvilágot, amire azt mondják, hogy hú, ez de jól néz ki, akkor utána, ha normális technikát kapsz, akkor még jobbat tudsz csinálni, minthogy megkapd rögtön mondjuk a terültejű asztalkám legjobb technikát, mert akkor nincs meg ez a kreativitás. Nagyon jól mondod, imádom. Tehát ez a legjobb tényleg, tehát megalapozod azok a dolgokat. Tehát, erre mond, akkor már így, akkor mondj is, akkor mondok egy tök jó példát. Tehát, hogy ugye a fegyvernemek között, vagy az emberek között rengeteg ilyen vita van, hogy ugye amerikai típusú fegyver, vagy ugye az orosz típusú fegyver, és akkor csak legyenek az alapok. Orosz típusú fegyver, nagy, elnyűhetetlen, rúg. Ha jól megtanult kezelni, amúgy ezt felejtsük el, hogy nagyon rúg, jól tudsz vele lőni, a lőször átmegy mindenen. Igen. Van, aki meg ugye az amerikai fegyverekre esküszik, hogy kicsi, könnyű, kis mennymagköpködő, nem is érzed, nem tudok más mondani. Tehát, amikor először volt ilyen amerikai típusú fegyver a kezemben, hogy ez tök jó, és hogy hát ugye mindenki erre esküszik, hogy menni kell, és volt egy barátom, volt egy ilyen vita, egy ilyen amerikai, meg egy hollandal, meg nem tudom, és mondja, hogy látod ott azt a kocsit, a 50 méterre. Szóval kidugja a fejét, én lelövöm. Mondja a barátom, hogy hát igen, te lelövöd. Én meg fogom az AK-t, én meg átlövöm. Ja, igen. De, hogy a lényeg legyen, nyilván mi is azért a masszívabb régi technikákhoz voltunk szokva, és akkor ugye amikor azért a modern, a precízebb eszközök oda kerültek, azért meglátszott drillezések után, hogy ó, basszus, ügyesen, gyorsabban adaptálódunk hozzá. Tehát én ezt, és igen, igen, mert könnyebb a fegyver, ó, hát kicsit többet tudok futni, ó, hát tényleg de jól lehet lőni. Persze, igen. Csak ha nem lenne mondjuk az emelés, mondjuk egy nehezebb AK miatt benne a kezedben. Nem számít. Esküszöm, tehát hogy ez én akkora tévhitnek tartom, hogy így az amerikai játékok, ugye, tehát látom a visszarugásokat, meg ezeket, annyira nem adja meg a valóságot, tehát aki AK-t tanul meg, az ahhoz tanul meg, úgy tartja a testét, úgy tud vele lőni, tud vele úgy rövid sorozatot is lőni, hogy nem mozdul el szinte a fegyver, tehát ember alakban marad. Uh-huh. Tehát a játékokban, amikor második lövés ugye felviszik, és így állok, sajnos, és akkor ha most egy pillanatra betekint, ugye rengeteg VR katonai játékban is, azért nem játszunk, nem használjuk őket, mert amikor összeengednénk egy amerikai, mondjuk egy M16-os, vagy egy típusú fegyvert egy AK-ssal, nem lesz reális a találkozó. Bocsánat, megvittem a mikrofon, nem lesz reális. Tehát kijön a sarkon, egy AK-val jön, a valóságban is sajnos ez így van, tehát tudom azt, hogy azt lepengetjük. A játékban a harmadik már egy ember alakkal fölött van. És ő meg ugye kicsi fegyver, tehát ezek nagyon nem reálisak. Tehát mindig elfelejtik nagyon sok játékkészítő, hogy a katona azért katona, mert ezt tudja használni. Nyilván mondjuk egy amerikai típusú fegyver, amikor ki kell lőni 20 darabot egy húzamba, jobban meg tudja tartani. Ez tény és valóság lehet. És aztán mondjuk ki kell lőni 20-at egy húzamba mínusz 20 fokba, az biztos, hogy az AK nem fog bejambelni. Bocsánat, igen, abban biztos vagyok. AK-nál is lőszertől függ amúgy, tehát használtunk mi is pakisztáni lőszereket, és minden harmadik. Lőszertől is? A lőszer, persze. Semmit hol, nem tudok nagyon, el a világról. Hol gyártják, hogyan, mennyire kopott, mennyire régi a fegyver, millió-millió dolg van, ami nagyon fontos, mindig karba kell tartani. Ennyi az alapja ennek az egésznek amúgy. Hamar fegyverek. Akkor most vegyél egy kis levegőt, és akkor kérdezek, mert hogy a gaming az hogy jött az életedben, mert életedbe, mert hogy ugye
szeretnék rátérni a LinkUp VR-ra, meg arra a tevékenységre, amivel foglalkoztok, mert szerintem nagyon-nagyon izgalmas, és sajnos még kevesen tudnak róla. Ahhoz képest, hogy szerintem milyen potenciál van benne, és hogy milyen fantasztikusan ötvözi a digitális technológiát a rendes, normális testmozgással. Tehát először is, van-e bármilyen gaming háttered? Akár hobbi játékos, a igazi klasszik C1.6, Half-Life, tehát ezeken nőttünk fel. Aha. Nyilván szerettem a sztori játékokat, meg ugye azért hozzáteszem, tehát külszolgálatok alatt, ugye a holt időkben mit csinált az ember? Játszott a Skyrim-et. Minden könyvet elolvasta. Minden könyvet, minden 500 moddal, tehát amit elbírsz képzelni, nyilván ez ilyen. Szerettem. Nem voltam azért annyira beteg ennek a dolognak, ami itt nagyon fontos, egy érdekes kapcsolata, és ugye itt kapcsolódik majd mindjárt a hadsereg. Volt egy barátom a faluba, honnan jöttem, aki a VR technológiát megmutatta nekem, és én szerelmes lettem bele. De ez még prototip, még a fejlesztői változat volt. És egyszerűen azt mondtam, hogy úristen, ez lesz a jövő. És ez ugye már nagyon közel volt az én leszerelésemhez. Ugye azt a pénzt, amit ez fontos, hogy azt a pénzt, amit akkor ott összespórolgattam, nem volt rossz fizetés, azt mondtam, hogy hát vállalkozásba akarom fektetni. Hosszabb sztori nem is igazán tartozik ide, de ami a lényeg, hogy ugye a VR technológiánál, ugye amikor kijött az Oculusnak, és akkor most már ugye nem Oculus, Facebook, Meta Quest, mindegy, kijött, hozzájutottam már nem fejlesztői változathoz, nyilván mi volt az első játékok, amit letöltöttünk, nyilván egy háborús, lövöldözős játék, és egy nagyon fontos dolgot vettem észre, az, hogy mennyire enyhítette nekem az én pszichológiai tüneteimet. Tehát azért ez nagyon fontos, hogy én az elmúlt jó pár évben nagyon sokat változtam jó irányba szerintem. Uh-huh. Nagyon sokat lágyultam, a temperamentumom, a mentalitásom. Tehát, amikor egy olyan világban voltam, ahol farkasnak kellett lenni, akkor farkas voltam. Tehát ennyi a lényeg. És ez hál' Isten megváltozott. Nekem is voltak enyhébb tüneteim, tehát nagyon sokat nem tudtam emberek között lenni. A metrókocsiba zárt, nagyon sok embernek figyeltem a cipőjét, a reakcióit, mit gondolhat. Akkor valaki beleragad ebbe az életbe, ez lehet gyakori, és embere válogatja. Lehet, hogy erre én érzékenyebb vagyok, inkább ezt mondom, megmaradt. És ugye a VR technológiának az első, és még akkor játék, meg ilyen, hogy mit kezdjek vele, nem volt. És azt mondtam, hogy ezt elviszem a régi társaimhoz, hogy basszus, játszatok, csak játszatok. Éljétek át, dolgozzátok fel, hogyha van olyan, amit fel kell oldani. És ezt úgy hívja, hogy ez egész, ez mindig úgy indult, hogy jó, hát mit lehet kezdeni a VR-ral? Ugye akkor itthon nem volt szolgáltató szegmens még, VR-osztatni embereket valahol. Ez volt az egyik. Mellette meg mindig volt az, hogy amikor épp nem VR-osztatok, akkor megfigyelek, figyeltem az emberek reakcióit, tehát nincs orvosi papírom, viszont az elmúlt években én azt mondom, hogy iszonyatosan ugye rámentem ennek a szakmai megalapozottságára. Tehát és tényleg ezeket tényszerű infóként kezelni, hogy mi zajlik le az emberi testbe. És ezeket konzultáltam akár orvosokkal, interneten nyilván, könyvekkel, tehát megalapoztam azt, hogy néha amikor olyan kijelentést teszek, hogy ez tényleg igaz. És a VR technológia a pszichológiai hatása volt az, ami miért ez az egész, tehát ahol most tartunk, az innen indult. Wow. Nem érdekes. Mindjárt folytatjuk, jó. Csak ezt muszáj rákérdezzek, hogy az milyen reflex, hogy az embereknek a cipőjét megnézed, az mit mond el? Erre rá lehet kérdezni? Nagyon rázod a fejed. Húha. Vagy ez egy hosszabb dolog? Nem feltétlenül, inkább mondjuk azt, hogy Afganisztánban ugye nagyon sok, ugye amikor viselik ugye azt a hosszú burkát, igen, teljesen, igen. Azért találkoztunk olyannal, ami alatt nem nő volt. Aha. És ja. Nem tudod, hogy mi van alatta. De a cipő árulkodó lehet. Mert azt lehet, hogy elfelejtik lecserélni, mondjuk. Igen, vagy ugye az, hogy milyen típusú a cipő. Kényelmes, sportos, túl elegáns, vagy az öltöző, tehát hol tér el, nem tudom. Cipő, beszél. Szerintem beszélős a cipő. Például ez nagyon érdekes, hogy milyen lányok azok például, akikkel tudom, hogy szót tudok érteni, kik azok, akik nem, mert valamiért ugye meghozza azt a döntést, ami visszavezethető egy mentális, logikai, személyiségbeli dologhoz, hogy miért azt a cipőt vette meg. Nem tudom. Na figyelj, tehát akkor kipróbáltad a VR játékot, és azt érezted, hogy segít neked. Igen. Lelkileg, mentálisan. Igen. Oldódni, megszabadulni a stressztől. Igen. A társak is ezt érezték egyébként? Igen. És ezt mondhatom, hogy igen. Tehát akikkel tudtam teszteni, azok különleges reakciókat adtak erre,
nem tudtam megmagyarázni. Még sok éven keresztül sok információ tanulás kellett ehhez, hogy ez igazán tudatossá váljon. Na most az ugye fontos, hogy nyilván ugye most van rajtam egy céges sapka, ugye a LinkedIn Kft., van a LinkUp Egyesületnek a sapkája, meg ugye a Hunes sapka is, és akkor belekanyarodunk ezekbe a dolgokba. Abszolút, szerintem én azt mondom, hogy sima vállalkozási történetem van. Elindult egy vállalkozás, kicsit ment, alakítottunk az arculaton, mert változott a technológia, ugye a piaci igények, tehát hogy változott a magyarországi szolgáltató szegmens, és amikor eljött az az idő, hogy azt mondtam, hogy ez kevés, tehát rengeteg nyilván nekem is meg kellett tanulni minden, de azt mondtam, hogy szerintem ennél sokkal több van benne, mint hogy az emberek lejárnak egy helyre, és csak viározva. Na, de akkor várj, meséljünk erről, nem kell ekkorákat ugrani, tudom, hogy tényleg kicsit kevés időnk van, de hogy ekkora lépésekbe ugrasz, akkor részletezd egy picit. Tehát akkor igazából volt egy ilyen kvázi VR élmény vállalkozásod. VR és kávézó. VR és kávézó. Így lejön az ember, vannak játékok, aki soha életében nem VR-ozott, vagy mit tudom, hogy lehet, hogy multiba akar VR-ozni, mert úgy nem tud otthon, vagy egyáltalán nincs otthon, azért sok embernek inkább VR, lemegy, játszik, stb. És akkor itt lehet akár tényleg a 2-3 haver lemegy, lehet, hogy mondjuk céges csapatépítő, és akkor egymással játszani, röhögni, stb. Így van. Mindegy, ez egyfajta kvázi szórakoztató szolgáltatás. Így van. És akkor erre gondolva érezted azt, hogy ez lehetne több, mint hogy emberek csak úgy, idézelbe csak úgy játszogatnak. Igen. És akkor mi volt a gondolatod, hogy milyen irányba lehet ezt elvinni? Az első része az ugye az volt, hogy magának, tehát én nagyon, ugye pont nagyon szeretem a hadsereg miatt a tematikus, leírt, mondjuk így, hogy ilyen szitrepeket, mi miért zajlik, hogy van, és megfigyelni ezeket a dolgokat. Nagyon racionális volt magyarul. Köszönöm, akkor ez a megfelelő szóra. Tegyük hozzá, hogy nagyon fontos momentum ennek az egésznek, hogy a VR piac elkezdett fejlődni a játékok terén. Na most kialakult az, hogy nagyon sok olyan, ami jó és összetett játék, az már nem elég az, hogy így lejössz, odaadom a kezedbe, és csinálod. És én a mai napig ezt nagyon szigorúan tartom, más helyek, hogy dolgoznak, az ő dolguk. Nem adok oda olyan játékot úgy a kezedbe, hogy az élvezeti faktort kivegyem megfelelő képzés nélkül. És ugye ahogy fejlődtek a dolgok, meg nyilván a kávézóban akik lejöttek, ahogy lejöttek, láttuk, hogy nem állt jól neki szerintem a kávézó feeling. Hogy nem ezek az 5-10 percesek, nyilván voltak több órásak, meg volt, ugye azokra a játékokra jöttek vissza, akik benne ragadtak egy kicsit, amik összetettebbek voltak, és így koncepciót kell váltani. És ugye akkor született meg az eredeti LinkUp VR bár, amit tényleg azt mondtuk, hogy ott ugye már edzéseket tartottunk tematikusan bizonyos programokra, amik összetettebbek, multiplayer orientáltak, az italok, kávék mellé meg megtartottuk az 5-10 perces élményt, ugye ezek a hullámvasút, megnézel egy videót, most már ugye ide soroljuk ugye az ilyen, mondjuk úgy, hogy sportosabb játékokat, hál' Isten, hogy ez is fejlődött, egyszerűbbek lettek, könnyen feldolgozható, de azért ezt is tőjük hozzá, ugye a legnépszerűbb VR játékok is nem egyszerűek, tehát ez egy nagyon nagy tévhit, hogy fölveszem a fejemben. Hogy hadonászok. Aztán hadonászok. Hát igen, nem, de ugye testkép, testkontroll, milyen karddal, milyen színű kockát, milyen irányból, ezt magyarázzal az embernek, majd értsd meg. Azért átlagban negyed óra mindenkinek. Mire úgy feldolgozza az agya, a test, a koordináció, azt, hogy milyen információ jön be, mit kell csinálni. És ugye ez mind úgymond a szórakozási időből megy el. Erre kifejlesztettünk mi most már ilyen nagyon egyszerű tematikákat, amit szigorúan betartatok, és úgy már könnyebb. De ami a lényege, hogy ugye akkor, amikor megvolt a koncepcióváltás, akkor még mindig szolgáltató szegmensbe léteztünk, az volt az alap megélhetés, és ugye kiegészítettük a tematikus, még nem, de hát edzéseknek hívtuk igazából. Ugye ez volt a LinkUp VR bár. Ezt akartam kérdezni, hogy tehát akkor, ha valaki mondjuk le akar menni hozzátok, vagy lemegy, és egyeztet időpontot, akkor abban biztos lehet, hogy kap majd egy oktatást. Tehát nem az van, hogy ez a hozzávágjátok, hogy itt a szemüveg, azt csinálja, amit akarsz, hanem hogy akkor kvázi megtanítjátok arra, hogy mi várja őt, megszokja a környezetet, és akkor így nem lesz kvázi elvéve az élvezeti faktor a játékból, mert amíg az ember ott nyilván életében először hadonászik, az minden csak nem élvezetes. Az annak élvezetes, aki nézi kívülről. Igen, az vicces. Na, segíts nekem, mert ugye igazából, amikor mi megismerkedtünk, akkor már rögtön a digitális sport kapcsán ismerkedtünk meg. Igen. Hogy mondtad, hogy neked fontos az, hogy
azért legyen ott az embernek egy testképe, egy normális koordinált mozgása, és hogy tényleg valami olyan multiplayer játékba találja magát, ami akár kompetitív lehet, ami összetett, miket lehet nálatok játszani? Hogy ne csak a, mert hogy ha mondjuk olyan ember hallgatja, hogy ó, itt lehet VR-ozni, akkor lehet, hogy tényleg azt mondja, hogy ah, van a Beat Saber, azt ismerem, meg van a Half-Life Alyx, igen, meg van mondjuk a PSVR-ba egy-két lövöldözős játék, és akkor itt megállt a tudomány, igen. Mert az emberek általában csak eddig látnak, mert hogy ezek vannak tolva, ezek vannak kvázi reklámozva mindenhol, ebbe teszik a cégek a nagy pénzt, hogy játszál, lövöldözöl, de mindegyik ilyen játék a nap végén kb. Ugyanaz, hogy így megy magától a karakter, megáll valahol, lősz hármat, meghúzol egy kart, fordítasz kettőt, és akkor mész tovább, ennyi. Minden más az, ami nálatok jó, van. Jó, azért itt össze kell kapcsolom, akkor nagyon sok dolgot. Nagyon fontos, hogy amit tolnak, azt azért tolják, mert amúgy jelenleg nincs más. Uh-huh. Tehát ez nagyon fontos, hogy a VR, mint játékpiac, még abszolút nincs feltöltve, illetve, amit én látok szakmailag az elmúlt években, nagyon sok fejlesztő, aki kijött bizonyos temben, és most lehet az Alyx is, az Alyx egy nagyon jó volt, de persze. Az egy brutál minőség volt, de nagyon sok egyéb játék, ami próbálkozott ilyennel, nem talált igazán otthonra magára, és megmondom, hogy miért, mert a VR nem erre való, nem ez a cél, tehát nem tört, lehet, mindig kell kisebb tartalmak, kis kontentek, amik ilyen kis történeteket eljátszik az ember otthon, de nem ez a legfőbb része. A VR technológia, tehát amikor mi már megismerkedtünk, akkor, és akkor most kapcsolom össze, a bárból egyesület lett, mi már elhagytuk a szolgáltató szegmest, tehát most például nálunk most már úgy van, nem jöhetsz le egy órára, meg bármikor, tehát nálunk most már hétfőtől péntekig edzések vannak, és akkor ezek közül tematikusan választhatsz, ami tényleg edzést, tehát vagy fizikai edzésről beszélünk, vagy pedig ugye digitális, az is digitális sport egyága, és akkor erről majd mindjárt, vagy pedig ugye, ami az e-sportokhoz közelít típusú játék, és ott rendes felkészülést kapsz, edzést, fizikai gyakorlásokat, oktatás, és megyünk, és beintegrálódsz a csapatba, vagy alapítasz a saját csapatot, az minket nem zavar, és csináld a dolgodat. És akkor, hogy visszatérjek ide, tehát amit akartam kihozni ebből? Igen, hogy elhagytuk a szolgáltatót. Miket lehet nálatok játszani? Tehát milyen programjaitok vannak? Igen, két részre bontjuk. Az egyiket ugye nevezzük a digitális sport részének, a másikat meg ugye az e-sportokhoz közelítőt, a másik meg a tradicionális sport. Nálunk úgy néz ki, hogy vagy bejössz egy edzésünkre, az adott programra, vagy külön kérsz tőlünk időt, viszont akkor minimum 2 órát kell ott lenni, minimum 2 embernek, tehát hogy instruktori szinten is tudjunk dolgozni, és akkor sport van. Kapsz egy alapú jároktatást, tehát ez nagyon fontos, meg tudod használni, kibekapcsolni, hangerő, ne az instruktort úgymond zavard ezzel, tehát hogy tudjon álló lenni, tudni, hogy használjuk, hogy működik, megszokja a szervezetet, és utána rámegyünk a sportprogramokra, de azt mi szigorúan vesszük, hogy testtartás, ha kell, megtanulunk googolni előtte, egy kicsit újra kalibráljuk a testet, erre volt szakember, aki segített nekünk ezeket a koncepciókat kialakítani, és kvázi egy úgymond kardioedzésként funkcionálva, te használod az eszközt, és így is tekintesz rá. Mondj már játékot, kérlek. Értem. Mondj valami digitális sportot, amit nálatok lehet így művelni. Jó. Tehát mondtad, hogy hétfőtől péntekig edzések vannak, gondolom nem csak egyfajta program van, vagy kvázi játék. Furcsa, hogy minek nevezzük, hogy játéknak vagy programnak, mert igazából azért ez sport, jó, és akkor mindjárt tisztázzuk le ezt az e-sport meg a digitális sportot, vagy amíg iszol egy kortyot. Képzeld el, amikor mi beszélgettünk az e-sport fesztiválon erről, még nekem se volt teljesen világos az, hogy na mi az, hogy digitális sport, és miért nem e-sport, de közben ugye én most szeretném ezt akkor helyre tenni annak, aki ezt hallgatja, ugye e-sportnak nevezzük azokat a mondjuk multiplayer játékokat, ahol sportolói szinten játszanak számítógépes játékot úgy, hogy ülnek a gép előtt, kvázi. És digitális sportnak nevezzük azokat az ilyenfajta programokat, amikor te úgy játszol egy számítógépes játékot, kvázi egy VR játékot, hogy közben viszont neked kell használjad a teljes testedet, neked guggolni kell, neked ugrani kell, neked úgy kell célozzál, hogy mintha a fegyver vagy mondjuk a frisbee, nem tudom mi van, a kezedbe legyen, neked úgy kell mondjuk passzolni egy labdát,
a csapattársadnak, hogy, hogy a kontroller ugye érzékeli az irányt, a gyorsulást, a gét, és tényleg úgy fog repülni a labda, nem egy gomnyomásra, így hanem van. Tényleg úgy fog repülni, ahogy te azt mondjuk indítod innen felső testből, és szépen végigmegy a mozdulat, mintha dobnál pontosan. Egy eredeti labdát. Tehát akkor ugye ez a különbség az e-sport és a digitális sport között, hogy itt van tényleges testmozgás. Igen. Ugye ez most nem a Hunes nevében nyilatkozok, tehát ez nagyon fontos, hogy ugye az e-sport, most sport-e, nem akarok ebbe a nagy vitába belemenni, hol helyezkedett el ugye a VR játék? Mert ugye az e-sport mindig próbált nyitni a sport felé, valamilyen módokon, és ugye a VR az valahol pont az volt, hogy mindegyikünk, a szakmai bizottság azt mondta, illetve hogy akik ezt látták, hogy ez köztes. Ez mindig is köztes fognak. Ettől között van, igen. Így van, és én mindig azt mondom, hogy elmondom, hogy az én nézetem mi, én nekem az, hogy a sport szót egy picit, amúgy ezt alátámasztottuk most már fogalmilag is, de most nem megyek bele, a sport szóra másképp tekintek, tehát a sport szó nem a fizikai aktivitás mértéke határozza meg. Uh-huh. És akkor a tradicionális sportban nem akarok felsorolni egy pár sportot, ugye? Hanem az, hogy sportolni akkor sportol valaki, amit te mondtál, hogyha a sportolói mentalitás megjelenik. Tehát ugye addig hobbista vagy, gamer vagy, amíg csak játszogatsz. De amikor már van egy hely, van egy edződ, van egy pszichológus, van egy akár egy étkezési tanácsadó, vagy egy olyan, aki ugye az e-sportolóknak nagyon sok fizikai aktivitás kell, mert nagyon sok szellemi tevékenységet végeznek brutálisan. A szellemi tevékenységet végzőknek fizikai aktivitás kell, és fordítva, aki nagyon sok, ugye, akár egy nagy futó, egy nagy futbolista, ők is miért játszanak? Mert szellemi pihenésre van szükség. Ugye nagyon sokan itt látjuk, ugye, akár ugye a FIFA meg a futball kapcsolatát, hogy rengeteg focista fifázik, kikapcsolódás. Az a szellemi levezetés, a pihenése. Uh-huh. A D-sport, ez pontosan kettő közt áll, és ezzel szerettük volna, úgymond maga a Hunes rész is, nyitni a tradicionális sportok fele, és mindig is lesznek olyan emberek, akik ezt, vagy ezt preferálják. És ezt az űrt, ezt ki tudtuk tölteni, és most már kijelentettem, hogy ki tudtuk tölteni, hogy itt van a köztes mezsgye, és például a VR-t lehet e-sportolónak is használnia, meg lehet egy tradicionális sportolónak használnia. És erre úgy mondok egy példát, amit mi is használunk, hogy vannak olyan programok, amik reakcióképesség fejlesztők. Uh-huh. És ugye a VR pszichológiai hatása a felépített VR világ miatt hatékonyabban működik, most ez hülyén hangzik, tehát dobálhatok én neked egy labdát, ami erről hajolj el. Fogja fejleszteni a képességét. Viszont egy VR világban, ahol ugye nem veszed észre, mert szórakozás, sokkal brutálisabb környezetet tudsz teremteni. Nyílak, kések, felvillanó lámpák, érincs meg, hajolj le, guggolj le. Hatékonyabbá teszi az egyéni képességfejlesztést. És ez nagyon-nagyon fontos része. És ugye ezért van az, hogy ketté bontottuk a D-sportot, hogy van, ami a tradicionális sporthoz közelít, ez azok a sportjátékok, amikről beszélünk, ami ugye úgy van, hogy a tradicionális sportból áttelmelt mozgásokon alapul. Lásd egy boxjáték. Láttam rengeteg, több ezer emberen túl vagyunk. Nálam. Igen. Most jut eszembe. Ugye madárékkal. Igen. Hoztátok be játszani az arénába, azt igen. A boxolósat. Igen. Igen, és ugye, tehát láttam embereket, így jutnak, bocsánat, hogy olimpálok. De látok jó, mert látszik, igen. De ezt, tehát erre mi rájöttünk, tehát hogy igen, lehet odavágni valakihoz egy VR szemüveget, és akkor neszebb játszál, vagy mi úgy állunk hozzá, hogy oké, nem baj, ha nem megy, ez nem szégyen, megtanuljuk az alapokat, hogyan tartod a kezed, hogyan fordulsz, miért fordulsz, ha kell, meg is tudjuk magyarázni, majd utána a feladatokat így hajtod végre, és negyed óra múlva úgy eszed le a szemüveget, hogy következő kör, pihi, aztán ha kell, akkor súlyokkal kiegészítjük még a fizikai tevékenységedet, és a végén ugyanúgy nyújtás, le kell vezetni, gyönyörűen mondjuk egy-két pilates gyakorlattal. Igen. Vagy ugye úgy melegítesz be, tehát ennek is megvannak a lépéseid. Tehát mi valódi sport tematikát próbáltunk mögé tenni, nyilván a mi világunknak megfelelően, ami a mi közegünket pár helyen módosítani kellett. És ugye visszatérve a legalapobbra, tehát itt én azt mondom, hogy a sport szóra másképp kell tekinteni, megváltozott a világ. Tehát láttam, hogy te is ismersz olyan e-sportot, akire rámondhatjuk, hogy sportoló, és nem érdemes egymást harapdálni, és nem megyek jobban bele ebbe a témába, mert ő tényleg, tehát leül, tréningezik, ott van mögötte valaki, brutál, úgy étkezik, úgy pihen, tehát sportolói mentalitás, őt miért nevezhetnénk sportolónak? Az, hogy most kifogadják, ki nem zavar.
És ennyi a lényege igazából, hogy a D-sport az a kettő között van. És vannak a sportjátékok, és akkor ez a vége, a másik meg ugye az, ami olyan játékok, mint lásd a Cségó. Tehát csapatorientált, multiplayer, objektívekkel van ellátva, ugyan rohantok egymásnak és henteltek. A VR-ban ugye ez egy kicsit más. Tehát nálunk most, én most 5 játékot mondok hivatalosra, tehát mert lebutítottuk az egészet, az egyik az Onward, ez egy katonai szimulátor. Az Echo VR, Echo Arena, az pedig egy zero gravitációs térben lebegsz, csapat, 4v4 fő, és egy korongot kell az ellenség kapujába bejuttani, tehát az ráadásul nem is erőszakos. És ugye ez konkrétan amúgy a Repülőkorong Szövetséggel, ugye sikerült együtt dolgoznunk, ez ő nekik a frisbee játékuk, még szinte a szabályrendszer is. Tehát nagyon meglátszott az, amikor tesztbe elhoztunk egy frisbee csapatot hozzánk, egy hónapig járhattak hozzánk, és szerettük volna megnézni őket, és voltak, amiben ezerszer jobbak voltak, mint mi, mert ők már a saját sportjukból tudták integrálni, és brutális ezt volt látni. Ezt akartam kérdezni, hogy amikor például akkor egy igazi repülőkorong játékos megfogja azt a kontrollert, és beleszokik csak a VR környezetbe, utána tényleg látszik, hogy mielőtt a való életben tök jól tud dobni, aztán a játékon belül is tudja hozni azt a szintet? Igen. Hogy mondjam, tehát ő nekik, amit én láttam náluk, nyilván az a világ az, hogy lebegnek meg, ez egy nagyon furcsa dolog volt. Csapatkommunikáció, helyezkedés, és a korongoknak a pozícióra való dobása. Vagy meglátták azokat, amiket mi akkor még nem, hogy mikor vonulja, ugye, ami már jött a tradicionális sportból. És az Onward, az mit jelent, hogy az egy katonai szimulátor, ott mit kell, vagy mit lehet csinálni benne? Ő egy régebbi típusú katonai szimulátor, nagyon sok új ilyen fegyveres játék van, szerb grafikával, tehát sok mindent lehet rá mondani, viszont ez az, ami megfelel a valóságnak szinte. 5 fős csapatok, általában mondjuk úgy, hogy műholdra kell egy kódot feltölteni, vagy megvédeni a műholdat. Szimulátor, tehát nem ülve, tehát nagyon sok egyéb játékban fogod az AK-t. Igen. Már 30-at belelőttem, és akkor pajzsa van, kivétel. Na ezt nekünk, én ettől rosszul vagyok. Nem bírom. Az Onward az, ami szögekről szól, biztosításokról, kidugod a fejed egy géppuska tűzbe, ott maradsz. Ennyi. Estél. Ha nem jól csinál, nem jól kommunikálsz a társaiddal, nem jól, tehát rajokba, tűzcsoportba dolgoztok páronként, ott is üdvözíteni kell a támadásokat. Nyilván rengeteg olyan variációt. És ugye itt jön a leglényeg. A katonai múltból emeltünk be ide rengeteg dolgot. Tehát ha civilek jönnek hozzánk, azok kapnak egy kicsit csúnyán hangzik, egy kis katonai módszertan. Na, ezt akartam kérdezni. Tegyük föl, van valami multicég, és van valami csapatépítő, és már ötletük nincsen, mert már voltak, nem tudom, lézertegezni, meg voltak bowlingozni, meg bármi, de itt van egy ilyen kvázi éles szitu, akkor abszolút civileknek is elérhető mondjuk ez a játék, igen. És mondjuk mennek egy kört, úgyhogy nem mondtok nekik semmit, és utána akár segítetek kielemezni, hogy érdemes, mit érdemes, és akár ez így mondjuk az emberek, az 5 fős csapat közti kommunikációt is tudja fejleszteni? Most mentünk abba a témába, ami ugye nagyon fontos. Nem nevezem meg a partnereket egyelőre, és ugye ez a céges dolog. Tehát mi most jelenleg nem csak ezt a programot, hanem a saját, mondjuk úgy, hogy találmányunkat, gyártmányunkat összeötvözve, tehát katonai kiképzést, illetve a honvédség felé ugye nyitunk, és idővel nem csak a honvédség felé, teljesen meg tud felelni. És ami eddig eredményt elértünk, és ez a legfontosabb, 5x4 órás kiképzéssel, 5x4 óra, arról beszélek, nem mondom, hogy kik egy egyéves katona szintjén reagáltak. És az rendes kiképzés. Tehát én olyankor fölveszem ezt az American Drill Sergeant stílust, ezt az ordítok, én vagyok az ellenség, minden hibáért fekvő, tehát van egy nagyon nagy feelingje, és rendesen megtanul. Mi a cél megjelölés, mi a kommunikáció, mi a tűzcsoportokban való mozgás. És akkor ezt fölbontottuk mi 3 tematikára, épületharcászatra, ugye mondjuk így, hogy egy európai hadszíntérre, ami ugye egy ismerős környezet, meg egy afganisztáni
környezetre, és ebben a programban és egyéb dolgokban mi szimuláljuk, úgymond opforral, ellenerővel szituációkat generálunk ki, amik a valóságban is vagy velem, vagy egy-két volt kollégámmal megtörtént, vagy benne vannak úgymond ezekbe a könyvekbe, és ezekre reagálnod kell. És ezt meg kell csinálnod. Ez a csúnyán katonai oldala ennek a dolognak, amit mi csinálunk. Uh-huh. A civil része az az, hogy ugyanezt, a Covid miatt ugye ezért nem tudjuk ezeket most csinálni, igen, ezeket meg akarjuk csinálni több hónapos ilyen képzésre bontva, hétvégén, amikor van az embereknek, mondjuk így egy kicsit ilyen digitális katona szeretne lenni, ezt majd, hát még nem tudom, mikor indítjuk, ugye, mikor lesz arra úgy, hogy na, nyissuk a publikum fele, akkor ezt végig lehet menni, és az itt szerzett tudásból ugye én szorgalmazom azt, hogy álljatok össze, és verődjetek csapatba. És ugye, ha van eszközöd, ha nincs, akkor vagy VR-os helyen, vagy olyan egyesület ez, akinek van VR eszköze, vagy egyéb helyekre, álljatok össze, és használjátok, fejlődjetek, élvezzétek, csináljátok. De ez nagyon komoly. Tehát, hogy mi azt tapasztaltuk, hogy ez sokkal komolyabb, mint gondoltuk elsőre mi is. Milyen élményekkel gazdagodnak azok a civilek, mondjuk, akik ezt így kipróbálták? Mik voltak a visszajelzések? Nyilván remélhetőleg volt valami sikerélmény, de hogy mi az a plusz szerinted, ami a magán a játék élményen felül valami olyat hagy az emberbe, amit utána akár a hétköznapi életébe is tud használni? Hú, ez most egy nagyon fogós kérdés, azt kell, hogy mondjam. Katonai dolgokat ugye hogy használsz a való életbe? Egy valamit tudnék ide kivetíteni, és akkor ez csak az én meglátásom, hogy hogyan tekints a társaidra, kollégáidra. Tehát, hogy ennél a programnál, vagy a képzésünknél, a szimulációban is nagyon fontos, hogy nagyon sokszor nem úgy kell gondolkodni, hanem én, hanem mi. Uh-huh. És én ezt tudnám ide civilként kiemelni, hogy a mi. Tehát mindig meg kell gondolnod azt, hogy mit gondolhat a társam, hogy miért fog arra menni, mit tett, és ugye ezért ki kell nyitnod a szemléletedet egy kicsit. Tehát, vagy párhuzamosan kell több gondolatot egy időbe futtatnod meg, illetve ugye mindig számolni kell azzal, hogy mit akar az ellenfél? Tehát mondjuk tüzelt rám, de eltűnt onnan, akkor csapdába akar csalni. Tehát, hogy ez ilyen, hogy mindig egy ilyen kis sakjátszma azonnali döntéshozatalokkal, hogy akkor most hova mozdulsz, mit teszel, hogyan teszed. Uh-huh. Gazdagodni inkább az élmény, meg az, hogy így képesek átértékelni emberek. Tehát egy-két, ami kiképzéseket megcsináltunk, ott volt olyan, aki átértékelte azt, hogy ő azt mondta, hogy ő vezető akart volna lenni. Tehát, hogy mert ilyen, így jött, az addig élete ezt a körülményt hozta, viszont a szituációk, ugye, és az olyan fontos, hogy nálunk ez a learning by doing van, tehát olyan, hogy jó szitu, olyan nincs, csak rossz van, meg még rosszabb. Tehát minden, úgymond a kiképzést mindig rosszal zárod. Tehát hivatalosan nem lesz jó élményed, viszont tanulsz belőle, és ha ismételjük hasonló módon, többé nem fogod azt a hibát elkövetni. Na, volt olyan srácunk, aki átgondolta, hogy rájött arra, hogy ő nem hátul akar lenni. Vagy jelenlegi életvitele, az életkora front. Ő fronton akar lenni. Nagyon jól elemezte a helyzetet, nagyon jól lőtt. Nagyon jó volt az egyéni reakciója. Bocsánat, hogy így hosszan ecsetelem, de hogy érdekes. Nagyon jó volt az, hogy mondjuk hogyan mikromenedzselte az embereket. Tehát neki volt egy parancsnoki vénája, ezt így hívjuk, de arra túl vehemens volt, és kicsit magamat láttam benne, uh-huh, hogy ugye hátul legyen, mint egy nagy parancsnok. Hanem ő a frontban volt a kis katonáival, akinek mondta, hogy azt a pozíciót, azt a szöget nézd, és nagyon jól menedzselt ezt a dolgot. Nagyon jól reagált, ugye azt mondta, hogy itt el kell hagynunk, lejelentette kommunikációt. Tehát az, hogy még a VR mit fejleszte, már brutális. Tehát ez nagyon jó volt látni. Meg hát ugye pszichológiák hogyan hat rájuk. Tehát az, hogy a pulzusszám, ugye mértük őket, agyi aktivitással kombináltuk. Tehát, hogy tényleg megalapoztuk ezeket a dolgokat, hogy mennyire fölvitte. Milyen volt az, amikor egy géppuska tűzbe ugye egyre elkezdtek ordítani, és ugye ezt a valóságban is ordítanak egymással. Igen. Tehát nagyon jó volt látni. Vagy olyan kollégámat, aki nálam ezerszer több harci, valósabb, sokkal durvább, inkább így mondom, durvább harci tapasztalattal rendelkezik, és ő is azt mondta, hogy fölvette a programot, rálőttek, ő ugyanúgy, mint a valóságban. Úgy ment a hasra, ahogy kell. És utána úgy mozgott, úgy volt fenn a pulzusa, ahogy kell. Tehát tényleg le tudott szimulálni a valóságot, és ez nagyon fontos, hogy a technológiának, én amúgy nem a játékban látom a jövőjét, kiképzésekben. Képzésekben, kiegészítő eszközként, és ugye a cég ezzel is foglalkozik. Uh-huh, uh-huh. Tehát a katonai vonallal, a másik meg ugye az egészségügyi vonala. Említettél valamit a konyhában, azt mondtad, hogy ADHD-s gyerekeknél, vagy kiknél?
Igen. Használjátok a technológiát? A melyik részét? Vagy mire? Vagy hogyan? Tehát, hogy jó. Nem tudom elképzelni, viszont ez annyira fontos szerintem, mert ez tök jó, mert ez így kvázi megkönnyíti ezeknek a srácoknak az életét, a kezelést nyújt nekik. Tehát hogyan tudtok nekik segíteni például? Ezt azért hozzáteszem, hogy ez egy nagyon ingatag téma. Tehát tehát a szakmai részének csak a felszínén vagyok jelen. Uh-huh. Tehát ugye ennek van egy vezetője nálunk. Ezt 3 éve próbáljuk ezt a projektünket beindítani. Több egyetemnél voltunk, nem jöttek létre. Pályázatot próbáltunk, nem jött létre. Tehát ez egy nagyon hosszú folyamat volt, miközben azért dolgozgattunk. Az a lényege, hogy pont az eszközöknek a pszichológiai hatását az erre szakspecializált ember beépítette az ő kezelési uh-huh. tematikájába. Nem kitörli a régi rendszert. Hát most az utolsó 40%-kal abban, ezt merem én most itt kijelenteni, de ezt ne vegyétek készpénye, 40%-kal abban hatálykonyan teszi. És ide csak felhívok egy apró példát, ugye, akár a Beat Sabert is, ha megnézed, egy ADD, ADHD-s embernek, és ugye ezt én is voltam együtt a Fodisszal dolgozni, ilyen emberekkel is láttam, tehát végignéztük, hogy a játék az először játékként jelenik meg a fejedbe. Leköt. De azok a pszichológiai, meg fizikai tényezők, amik ott párhuzamba végig mennek. Tehát, hogy képzelj egy olyan embert, aki ADD-ADHD-s, és csak arra kell koncentrálni, hogy mondjuk a kéket a kékre tegye rá, és ez folyamatosan is rákényszeríti a program, és még mellette élvezi is, és úgy telik el 1/4 óra, hogy ő nem veszi észre. Kijön, és utána megcsináltatják vele azokat a hétköznapi fejlesztő gyakorlatokat, és jobban teljesít. Uh-huh. És ugye, ameddig nem jutottunk el jelen pillanatban, az, hogy ezt mondjuk mi van akkor, ha fél évig tartjuk fönn egy alanynál, és bocsánat, hogy ezt a szót használom. Itt nem tartunk még. De idén úgy néz ki, hogy szerintem 3 hónap múlva megjelenik a LinkUp-nak ugye a terápia al oldalunk, uh-huh. és ott már elkezdődik ez szépen, tehát találtunk helyet, megvan a technikai eszközök, mennek az egyeztetések, meg a szakmai dolgok, és akkor ezt mi publikum elé is nyitjuk, most már nem várunk úgymond nagyobb cégekre, vagy bárkire, aki ezt hozzájárul, úgyhogy elkezdjük kicsiben. De ez miért lehet még a hagyományos orvoslás, vagy mondjuk a hagyományos szakirodalom még úgy gondolja, hogy ez ilyen ingoványos talaj, vagy nem annyira haladnak úgy a korral, hogy beemeljenek bátrabban egy ilyen technológiát? Vagy mit gondolsz? Ez most csak a civil véleményedre vagyok kíváncsi. Mert hogy mondtad, hogy kvázi megmutattátok itt-ott-amott, és hogy akkor mi volt a reakció? Az első legnagyobb dolog ebbe, hogy ezeket a szemüvegeket játékra tervezték uh-huh. alapvetően. Aha. És igazából csak az elmúlt években derült ki, nem a gyártóknak, akik kutató csoportokat alapítottak erre, hogy ebbe több van. És ugye bocsánat, hogy behozom ugye a múltkori az onkoviáros vendégeit. Tehát bámulatos, imádom őket, amit ők csinálnak. Felismerték azt, amiről beszélünk, hogy ez nagyon furcsa, hogy látni kell, hogy ez a virtuális technológia attól spéci, hogy illúziót teremt, ami lehet jó-rossz, de kiegészíti a mi világunkat. Tehát, és erre mondok egy nagyon jó példát, és akkor inkább így fogom tudni. Amikor kiképeztem embereket, akkor mondjuk gumikarabélyokkal, puk-puk, kiabálom, hogy rád lőttek, lő rád egy géppuskát, tehát nyilván megtanulják a mozgásokat, ez így jó. De amikor a valóságban majd oda kerül, akkor ott más lesz a gatyázba. Az biztos. És ezt nem tudod nagyon, vaklőszerre is leszimulálhatod, de az emberi tudat mindig tudja, hogy ez szimuláció. Igen, de a program be fogja csapni annyira, mert nem akar meghalni a programon, menni akar, tehát küzd az életért, pláne ha mondjuk egy sokkolóval kombináljuk, hogyha valaki meghal a játékban, akkor egy erős áramütést kap, ezt nem kapják a civilek senki, ez minden alany aláírta a felelősségi nyilatkozatot, én is. Ezt tudni kell, hogy olyan pszichológiai hatása volt, hogy a 3. alkalomnál, hiába van több éves tapasztalatom, már én se úgy fordultam ki az ajtón, vagy a sarkon, mint ahogy szoktam, mert nem akartam, hogy az a gép nagyon csúnyán megüssön, és az tényleg az igazi, közepes fájdalom. Uh-huh. És mellé, ha ezeket a dolgokat majd idővel, ez katonai vonal, azért mondom, kombináljuk ugye az adott, tehát sokkal precízebb szimulációs programmal, akkor a legkiegészítőbb kiképzés lesz biztosítható bárki számára. Uh-huh.
Uh-huh. Nem tudom máshogy mondani igazából. Tehát, és ugye ugyanez az ADD, ADHD és fóbia kezelés. Tehát persze, én láttam az embereket, tehát mindenki tudja azt, hogy mondjuk egy hullámvasú programnál, hogyha itt ülök, vagy állok egy terembe, alattam egy szőnyeg van, és hullámvasot azok, de a tested leprodukálja állandóan. Igen. És ezt nem tudod kiiktatni, ez ösztönös. Az a vicces, hogy aki még nem volt VR szemüveg, az tényleg azt hihetni, hogy jaj, ráteszik a fejemre mondjuk még a grafikája, és olyan, ki hiszi ezt el, 5 perc után, vagy tegyen 10, nem tudom, nem akarok ilyen értékeket mondani, egyszerűen az ember agya átáll. Igen. És konkrétan, tök mindegy, hogy milyen a játék grafikája, azt fogod hinni, hogy ott vagy. Nekem egy kedvenc példám, csak láttam, hogy húztad a száradott PSVR-ra, de talán az még a legjobban elterjedt mondjuk. Már nem. Úgy értem azt, hogy sok embernek van PlayStation-e, és hogyha akar VR-t, akkor mondjuk van lehetősége. Ja, hogy így, oké. Okay. Úgy elterjedt. És hogy amikor voltam a londoni launchon, vagyis hát még az ilyen beharangozón, fél évvel a PSVR megjelenés előtt volt szerencsém kint lenni. És ott, ezt elmondtam az akkori beszámoló videóban is, volt egy ilyen tech demo, semmi más, ültél a széken, rajtad volt a szemüveg, és egy pincében, és le volt kötözve a kezed, és jött egy vallató ember, és emlékszem, hogy először azt néztem, hogy azt a milyen jó a grafikája, és hogy úristen, milyen nagy darab az a csávó, és milyen félelmetes, hogy jön felém, aztán fogta a torcsot, így begyújtotta, nem tudom, mi az a magyarul, mi a torcs. A fákja, vagy a... Hát a... Nem, amivel így vágni lehet. Ja, hát a hegesztő, vagy a hegesztő. Így begyújtotta, hogy, és így elkezdett közelíteni felém, és szépen így a tért felé hozta, és közben fenyegetőzve beszélt, és az agyam esküszöm, az agyam, oda kaptam a térdemhez, hogy pont meg mindjárt belevágott ezzel a térdembe, mert hogy pár perc alatt átállt az agyam arra, hogy én tényleg ott vagyok. Szóval ezt csak arra akarom mondani, hogy ez biztos vagyok benne, hogy annak van jövője. Igen. Pont az onkoviárosoknál, meg a ti programotokon is látszik, hogy basszus, ez használ. Már nyilván csak a megfelelő számú, nem tudom. Kutatás kell, hogy azért 23-szor aláhúzva ott legyen, meg megindokol, vagy tényleg, de attól még szerintem tök jó, hogy már most például ti használjátok ezt. Sok év. Tehát a rengeteg, bocsánat, hogy így mondom őket, hogy alany, mindig bocsánatot kérek, rengeteg alany, rengeteg sok év, rengeteg szám kell hozzá. Tehát, hogy, és ugye ez most így, most hülye hangzik, de nekünk is ugye már több céggel próbáltunk felépíteni, meg próbáltunk ugye büdzsét szerezni rá, hogy így mondjam, hogy mondjuk egy 4 éves fázis, hogy orvosilag ugye ez elismert legyen, nem tudom a szakmai kifejezéseket pontosan, ezért mondom, hogy így mondom, hogy orvosilag elismert legyen, mondjuk akár ugye TB finanszírozásba is bekerülhessen, már pedig most ezen dolgozunk, hogy nekünk ez a nagy cél, hogy nem csak a technológia, a módszertan, az TB finanszírozás is lehessen. Hosszú évek lesznek. Csak ehhez mondjuk föl kell mutatni, képzelje el 600 embert, aki ugyanolyan korba, ugyanolyan nembe, kontrollcsoporttal megvan, hát ez ember, erőforrás, bődület, erre még nincs pénzünk sajnos. Figyelj, már több mint egy órája beszélgetünk. Úristen. Még vannak kérdéseim, vannak még kérdéseim, csak azt nem akarom, hogy majd elkésre a következő helyről, de hogy gyorsan még néhány dolgot muszáj kérdezzek. Az egyik az az, hogy láttam, hogy az instruktoraid is azért nagyon határozottak, nagyon kemények, ők igen. is igen. Seregből jönnek nem. egyébként? Képzeld el, ők nem. Ez a te hatásod, vagy ez mi ez? Ez ugye mi úgy építettük fel a feelinget, nyilván nekem is azért tükröződik a katonai dolgunk, viszont én hiszek abban, hogy mondjuk bejössz egy ilyen egyesületbe, mint a miénk. Kiválasztod a katonás játékot. Azért választod, mert valahol van benned egy késztetést, ezért ugye én nekem az első egységes egyenruha. Ugye felvarró. Ugye a magyar zászló. Tehát nyilván azért, mert magyarok vagyunk. Ez egy hovatartozás. Vagy egy csapatban, annak van egy, ugye, egy osztag jelzője, ezt még nem láttátok, az új egyenruháink azok majd most jönnek meg, illetve ugye van rendfokozatod, amit én azért kötök, hogy ki mennyi ideje van a linkában, hogy így mondjam. És ugye ez egy nagyon fontos, és hogy mondjam, ez kicsit ceremonális, tehát ugye amikor valaki rendfokozatot lép, akkor tudod, a vezetők kiállnak, beszédet mondunk, fölakasztom, fölrakjuk rá, ez egy szép emlék tud lenni az embernek. És erre emlékszem a sajátjaimra még anno. Illetve az, hogy ettől ugye az egyenruha az mindenkiben ugye egy hovatartozást, egy családot alapít meg, és ez nagyon fontos, hogy bejössz egy edzésre, persze most mondjuk ilyen poló van, olyan poló van, de nem érzed az egységet. És ez, én nem fedem, ez olyan szigorú, hogy egyenruha nem hozod, haza is mehetsz, akkor ne gyere be az edzésre. Tehát, hogy ez nagyon szigorú késés,
káromkodás, és ugye a pontosság, azok is is. Tehát meg az egyenruha. Tehát ezeket nagyon szigorúan veszem. Meg ugye nálunk az az elf, hogyha valami nem megy bele a fejbe, belemegy a kézbe és a lábba. Ugolásba, fekvőtámaszba. És tudod, hogy ura, mindig működik. Ez egy örök ér, az emberi lények, tehát ilyenek vagyunk, hogy nem, akkor utána menni fog. Jaj. Igen. Akik járnak az egyesületbe. Igen. Nagy átlagban mit kell elképzelni? Fiatalok, középkorúak, idősebbek, milyen testalkatúak, inkább pasik, vagy inkább csajok. Ha valaki menne hozzátok, akkor kell-e félnie valamitől, hogy jaj, én nem megyek, mert csaj vagyok, jaj, én nem megyek, mert csak 147 centi vagyok, jaj, én nem megyek, mert egy kicsit túlsúlyos vagyok, tehát hogy van-e bármiféle megkötés, hogy ki mehet hozzátok, ki nem mehet hozzátok, vagy hogy viszonyultok egy olyan érdeklődőz, aki először megy be? Nincs nálunk megkülönböztetés. Tehát úgy mondom, hogy volt már nagyon fiatal, tehát 16-tól 35-40 évesig. Tehát nálunk teljesen fel tudjuk ölelni. Tehát hogy mondjam, fölveszed a VR szemüveget, már nem látod a másikat, és már nem is fog számítani. Csak a viselkedésed, és ez hülyén hangzik, hogy a teljesítményed, hogy hogyan, mit csinálsz, csak ez számít. És ugye az egyenruha megint egységbe kovácsol mindenkit. Volt olyan időszak, amikor több nő volt a linkábban, mint mi. Ilyen is volt. Most nagyon le vagyunk, ugye a Covid, hát sajnos megint nem tudom, ezt ki kell hangsúlyoznom, tehát nálunk ez egy iszonyat nagy blokk. Nem tudok iskolákba menni, nem tudunk toborozni, nehezebben mozdulnak ki az emberek, de bárki jön hozzánk, az első az, hogy én beszélgetek vele. Tehát így egy rövid, szia, honnan jöttél, mi vagy, felmérem, hogy mi az, amit tud tolerálni, mi az, amit nem tud tolerálni. És akkor azt mondom, kezdjük meg. Alapú járképzés, melyik program, bejön, rögzítjük az edzési időket, és csinálja. És utána ugye mindenkinek adunk egy hónapot, vagy kettőt, hogy egy ilyen kis kitalálja, hogy akkor ő most helytáll-e, tetszik-e, nem tetszik. Ha nem tetszik, akkor ugye úgyis elhagyják. Ha tetszik, akkor pedig ugye megtalálja a helyét. Uh-huh. És nincs. Ha túlsúlyos, annyi, hogy ővelük az egyedül, nem csak az egészségük miatt, hanem ugye mivel fizikai mozgás van folyamatosan a programokban, ővelük ilyenkor nagyobb hangsúlyt fektettünk mondjuk a kis Google, nem sokat, negyed óra, 20 percek. Tehát egy edzés, egy két órás edzésben ennyit mindig szánunk rá. De akkor mondjuk, tényleg, tehát nálatok akkor muszáj, van bemelegítés, van kvázi kis trenírozás, igen, van nyújtás, tehát hogy minden igen rendben legyen. Vannak drillek, tehát hogy voltak olyan edzéseink, amikor ugye fél órán át, mint a hadseregben, és megint ezt tudom, hogy a valósággal való kapcsolatot, fél óráig tárat cseréltünk, hogy minden izom memóriába épüljön be. És meglátszott a srácaimnál, hogy amikor akcióban voltak, és nem is gondolkodtak rajta, ösztönösen, mikor és miért. És ez tök jó látni, hogy ennek ugye a valóságban és a VR-ban is mekkora haszna van. Tehát és vannak száraz drill gyakorlataink. Fú, ez nagyon izgalmasan hangzik. Tök jó. Na, és akkor muszáj ezt a végén megkérdezzem, hogy oké, hogy te most nem vagy aktív katona, de hogy igazok azok a sztereotípiák, hogy azért ezek a katonás heppek, azok így megmaradnak az embernél? A centire hajtogatott póló, meg a beigazgatott dolgok. Embere válogatja ezt is, nálam meg. Tehát te nálam... ilyen vagy egyébként? Ilyen lettem. Én nagyon, bocsánat, nagyon kupi. Mondtad, igen, hogy... nagyon kupis voltam. Amik azt mondták, hogy soha nem lesz benne, kit akar. Én valamiért ilyen lettem. Nyilván ez a beilleszkedéshez is van köze. Én ilyen lettem, és valamiért az én szemszögemnél én szeretem ezt. Tudom, hogy nagyon sokszor, és már előre így a srácok, ha meghallgatják, nagyon nehéz velem, és tudom, tehát van, amiben nagyon fafejű vagyok. Csak nagyon észérvekkel lehet tőle eltántorítani. De ha logikusan érvel valaki, és végig gondolom, akkor hagyom, hogy menjen. Én ilyen vagyok. De azért egy kicsit ezekből követelek is meg, tehát igenis, legyen elmosogatva, ne hagyja ott, legyen rend, vigyük ki a szemetet, tehát ezeket kérjük. És bocsánat, és akkor te mondatodra én azt szoktam mondani, hogy aki igazán egyszer katona volt, az örökké az marad.